So in the first talk, I tried to explain what these problems are and theoretically how we could resolve them. Now I'm going to show you in practical terms what we can do. Az első részben arról beszéltünk, hogy mik a problémák, és arról is azt is érintettük, hogy teoretikusan hogyan lehet ezeken segíteni, most pedig a gyakorlati megvalósításáról fogunk beszélni. So I think one of these is a razor pointer. Yeah, okay. So let's take a typical Hungarian. Nézzünk egy tipikus magyart. Let's call him, Mr. Orbán. Hívjuk csak, mit Orbán úrnak. And let's say that Mr. Orbán is eating a typical modern protest diet. És feltételezzük azt, hogy ő egy tipikus magyar feldolgozott élelmiszerrel dúsított étrendet folytat. So we know that he has a 63 ratio, which is 15:1 or higher, and he doesn't have any polyphenols. Ha ezt feltételezést követjük, akkor nagyjából 15:1 az omega-6-3 aránya, és nincs polifenol az étrendben. Therefore, he has chronic inflammation. Így kialakul a kronikus gyulladás. In many different tissues. Mindenféle különböző szövetben. Which are causing problems such as arthritis, or liver disease, lung disease, brain disease. Ami artritiszt hoz elő, üzleti gyulladást hoz elő, különböző tüdő problémákat, vese problémákat, máj problémákat, üzleti dolgokat. But remember, the processed diet has another problem. It doesn't have any of the right digestive fibers. And what that means is that the microbiome in his intestines is mostly gram-negative, which means pro-inflammatory. És ugye mivel nem eszik megfelelő mennyiségű rostot, ezért a mikrobioma az emésztő rendszerben az eltolódik a gram-negatív baktériumok irányába, ami szintén a gyulladásokat fokozza. So he has inflammation in his intestines also, which makes everything worse. És így kialakul a bélgyulladás is, ami aztán az egész helyzetet még rosszabbá teszi. What can we do for such a person? Mit tehetünk egy ilyen személlyel? Well, the first thing we should do is to change the ratio of omega-3s, reduce that number, and give him the right kinds of polyphenols. Az első dolog, amit tehetünk, az, hogy ha megadjuk a megfelelő omega-6-3 arányt, illetve bevezetjük a polifenolokat az étrendbe. And there is one formulation which is called balance oil, which combines the omega-3s and the polyphenols. És van egy termék, egy formuláció, ami kombinálja az omega-3 zsírsavakat a polifenolokkal, ezt úgy hívjuk, hogy balanszolaj. And this is really very effective at reducing inflammation in many tissues. És ez egy nagyon hatékony eszköz arra, hogy a gyulladásokat csökkentsük nagyon sok szövetben. But we need a different approach to treat the inflammation in the intestines. De az emésztőrendszeri gyulladáshoz egy másik megközelítésre lesz szükség. To change the microbiome and to make it anti-inflammatory, we need to supply prebiotic fibers. De ahhoz, hogy az emésztőrendszerben megfékezzük a gyulladásokat és helyreállítjuk az egyensúly, ahhoz prebiotikus rostokra van szükség. Prebiotic fiber is food, not for you, but for probiotic bacteria that live inside the intestine. A prebiotikus rostok azok tápanyagok, de nem nekünk, hanem azoknak a bennünk élő flórának, amik a probiotikumokból állnak. And as these microbes multiply, they reduce the numbers of gram-negative. So the microbiome switches from negative to positive, from pro-inflammatory to anti-inflammatory. És hogyha ez a változás elindul az emésztőrendszerben, akkor a gram-negatív baktériumok helyét átveszi a gram-pozitív, és a gyulladásos folyamat elkezd csendesülni, megfordul. So we will also give Mr. Orbán a mixture of prebiotic fibers, and when we do that, gradually the inflammation in the intestines will also disappear. És hogyha ezt a rostot elkezdjük etetni a mintaemberünkkel, akkor előbb-utóbb így előbb-utóbb a gyulladás is szépen lassan lecsökkennek az emésztőrendszerbe is. I can't trust him anymore. He's saying So let me show you what is happening in the intestines, because I haven't talked about prebiotic fibers very much. De nézzük, hogy mi zajlik az emésztőrendszerben, mert a prebiotikus rostokról nem nagyon beszéltem eddig.
Now these prebiotic fibers always used to be in the natural diet. A prebiotikus rostok mindig ott voltak a természetes étrendünkben. When you eat these fibers, they are foodstuffs, they are nutrition for the gram-positive, the healthy bacteria. Ezek a prebiotikus rostok a gram-pozitív, tehát az egészséges baktériumoknak tápanyagul szolgálnak. So a healthy microbiome is anti-inflammatory, and these bacteria live inside the lumen of the gut. Ezek a baktériumok a lumennak legfelső rétegében az emésztőrendszernek élnek, és ezek mindig is ott voltak, és így segítik a gyulladásokat. And they have a very complicated relationship with our own body's cells. És egy nagyon összetett viszonyban állnak a saját sejtjeinkkel. They speak to each other. Kommunikálnak, beszélnek egymással. A very complicated conversation. Egy nagyon összetett párbeszéd zajlik közöttük. But fundamentally, what these bacteria, these healthy bacteria, are saying to our cells is they are saying, don't be inflamed, don't be cancerous. De nagyon leegyszerűsítve ezek a baktériumok azt üzenik a sejtjeinknek, hogy ne generáljatok gyulladást, nyugodjatok meg. If you take the prebiotic fibers out of the diet, these bacteria start to die. They have nothing to eat. Hogyha eltűnnek ezek a prebiotikus rostok az étrendünkből, akkor ezek a baktériumok elkezdenek elhalni. And as they die, they are replaced by gram-negative bacteria. És ahogy ezek a baktériumok elhalnak, a helyüket fokozatosan átveszik a gram-negatív baktériumok. Now for the doctors who are here, not all gram-negative bacteria are bad, not all gram-positive bacteria are good. We know this. Csak a szakemberek, akik itt ülnek a sorokban, azért ezt elmondom, hogy nem minden gram-negatív baktérium rossz, és nem minden gram-pozitív baktérium előnyös. But you doctors and the microbiologists also know that gram-negative bacteria are gram-negative. They do not accept gram-stain because they are coated with lipopolysaccharide. De a szakembereknek mondom, hogy ezt mindenki tudja, hogy gram-negatívot azért nevezzük negatívnak, mert van egy poliszamarid réteg a külső részén, ami ugye nem festhető. Which is a very, very potent pro-inflammatory substance. Ami egy nagyon erősen gyulladásserkentő anyag. So as the numbers of these gram-negative bacteria increase, inflammation in the gut also increases. És ahogy ezeknek a gram-negatív baktériumok az aránya emelkedik a bélben, a gyulladásos folyamatok is beindulnak. What these gram-negative bacteria do, these are the dark ones, they destroy the mucosal layer and they come into direct contact with the cells that line the intestine. Lebontják ezt a nyákos réteget a bélfalon, és a bélsejtekkel közvetlen kontaktusba kerülnek. Now the conversation between the microbiome and our body cells becomes completely different. És a kommunikáció a mikrobiom és a bélsejtek között teljesen megváltozik. These gram-negative microbes are saying to our cells, be inflamed, be cancerous. Ezek a gram-negatív baktériumok azt üzenik a sejtjeinknek, hogy induljon egy dagadas elváltozás, illetve a gyulladásos folyamat kezdődjön meg. So what should we do? Mi az, amit tehetünk? Well, really it's obvious. We need to put these prebiotic fibers back into the food we eat. A válasz az igen egyszerű, vissza kell tenni ezeket a rostokat az étrendünkbe, hogy legyen megfelelő tápanyag. When you do that, the gram-positive bacteria multiply, they re-establish dominance in the microbiome, and now, once again, your microbiome and you are healthy. És ekkor az történik, hogy a mikrobiomban a gram-pozitív baktériumok újra elkezdenek osztódni, fejlődni, és helyreáll az egyensúly, és helyreáll a béke az emésztőrendszerben, és a gyulladásos folyamatok átcsitulnak. So these are very important dietary fibers. Ezek a rostok étrend szempontjából kritikusan fontosak. And their importance has been documented very recently by the World Health Organization. És ennek a jelentősége nem is olyan régen az egészségügyi világszervezet által is feljegyzésre került. Which is why we use them. Ez az, amiért használjuk őket. This is a typical prebiotic fiber. Ez egy tipikus prebiotikus rost. It's a very small molecule. Nagyon kis molekula méretű. And chemists will know that this is a kind of carbohydrate. It's built up of sugar moieties, fructose and glucose. Ez egy szénhidrát típusú vegyület, hogy cukrokból áll össze.
but we don't digest it. We don't break it down into blood sugar. De ez egy olyan cukorvegyület, amit nem tudunk megemészni, tehát ugye a vércukorszintet nem emeli meg. It passes through the small intestine and it enters the large intestine, and there it supports the growth of the healthy bacteria. Áthalad a vékonybélen, és a vastagbélbe kerülve a baktériumok kezdik el megemészteni. And when the bacteria eat these fibers, they start at this end, and then they consume that one, that one, that one. They eat it like beads on a string, one after another. És amikor a baktériumok elkezdik felhasználni, akkor a lánc végéről elkezdik a cukrokat lebontogatni, mint hogyha ilyen láncon lévő cukorka lenne, és egyesével leszegetnék meg. And because this fiber is very short, they eat it very quickly. És mivel ez a rost az igen rövid, ezért ez viszonylag hamar elfogy. So it's important to combine it with longer fibers, such as inulin, which are much longer than this, and are therefore broken down much more slowly. És ezért fontos az, hogy ezt a vegyületet mással is, például az inulinnal kombináljuk, ami jóval hosszabb láncokból áll, és így jóval lassabban emészthető meg. We then add another fiber called 1,3,1,4 beta-glucan from oats. És van ebben még egy formula, ez az 1,3,1,4 beta-glukán zapból. This is an even longer molecule, so this one has a reaction that is even slower. Tehát ugye ennek az emésztése még tovább tart, és még lassabban bontódik le. Finally, we add a compound called resistant starch. És végül itt van benne az ellenálló keményítő. And this is a very large, very complicated molecule, and this is the slowest of all of them. Ez egy nagyon összetett és nagyméretű molekula, és ugye emiatt az emésztés is a leglassabban zajlik. And you need all of these fibers because they react at different speeds. És ennek azért fontos, mert ugye különböző területein a bélnek fejtik ki hatásukat. When this mixture enters the large bowel, the first of the fibers, which is broken down, is the fructooligosaccharides, the FOS. És amikor ez a rostkomplex belép a vastagbélbe, akkor a különböző szakaszokon az első az a fruktooligosaccharid lesz, avagy FOS más néven. It's used up very quickly, so then the next fiber takes over, which is inulin. Ezt ugye nagyon hamar megemésztik, és akkor átveszi az inulin a szerepet. And when that is used up, the 1,3,1,4 beta-glucans take over. You see, it's like a relay race. Ez olyan, mint egy váltóverseny, amikor az egyik elfogy, akkor jön a következő, itt ugye a harmadik szakaszban az 1,3,1,4 beta-glukán. And the last runner in the team is the resistant starch. And in this way, we change the microbiome from the beginning all the way to the end of the colon. És így képesek vagyunk a mikrobiomnak a változtatására az egész vastagbél területén, hiszen a végén ugye a keményítő is megemésztésre kerül. The entire microbiome switches from dominant negative to predominantly positive. És az elsődlegesen gram-negatív állomány az szépen lassan, fokozatosan, dominánsan gram-pozitívvá válik. Now the microbiome is working with you and not against you. Így a mikrobiom az most már nekünk és értünk dolgozik, és nem ellenünk. It is stopping inflammation. És ugye segít gátlani a gyulladásos folyamatokat. And these healthy bacteria do something very interesting. When they break down the fiber, they break it not into sugar, but into compounds like butyrate. És amikor ezek a cukrokat ugye bontják a baktériumok, akkor nem csak a cukrok keletkeznek, hanem például vajsav is. Butyrate is a powerful anti-inflammatory. A vajsav egy nagyon erős gyulladásgátló anyag. But it is also extremely good, I mean extremely good, at killing cancer cells. És nagyon hatékony például daganatos sejtek elölésében. For those of you who are interested, you can go onto PubMed and type in butyrate and cancer, and you will find hundreds of papers showing you how good this molecule is at killing cancer cells. És ha valaki jobban bele szeretné ásni magát, akkor a PubMed-en számos tanulmány áll rendelkezésre, amiben ezek a vajsav és a daganatos betegségek relációját vizsgálják. The World Health Authority says that if you eat enough fiber, the right kinds of fiber, it will reduce the risk of early death by 30%. That's how important this is. A megfelelő rostbevitel a WHO szerint 30%-kal csökkenti a korai halálozás esélyét. Reduces the risk of cancer. Csökkenti a vastagbél, a melldaganatok rizikóját. And heart disease and stroke and many other conditions. A stroke és a különböző szívérendszeri betegségeknek a rizikóját is. So how much should you eat to get this protection? Well, the World Health Organization says a minimum of 30 grams a day.
De mennyit is és hogyan is kellene fogyasztani? A WHO szerint 30 g milligrámis napi adag. But if you eat more fiber, you get even more protection. De hogyha a rostbevitel mennyiségét emeljük, akkor a védelem nagysága is emelkedik. But very few people eat enough fiber, only 1 in 10. De nagyon kevés ember eszik megfelelő mennyiségű rostot, minden tizedik. The average intake of fiber is only 15. That is only half the amount that the World Health Organization says is the minimum. Az átlagos rostbevitel az 15 g a világban, az pont felel az ajánlott mennyiségnek. And out of that 15 grams, only a quarter, only 3.5 grams is prebiotic fiber, the kind that restructures your microbiome. És ebből a 15 g-ból alig 3,5 g az, ami az a prebiotikus rost, ami az emésztőrendszerünknek szükséges. So when the World Health Organization says you should eat at least twice as much fiber, I think what they really mean is that you should be eating at least 7 grams of these good prebiotic fibers. És hogyha azt nézzük, hogy a WHO mit javasol, akkor én azt gondolom, hogy a valódi ajánlás emögött az, hogy legyen meg a 7 g prebiotikus rost naponta. And this is the basis for our formulation, which is called Zinobiotic. És ez az alapja a Zinobiotic keveréknek. Which combines all the different types of fibers I was talking to you about. Amivel keverjük ezeket a különböző rostokat, amikről korábban beszéltem nektek. And gives you a dose which is twice what the WHO says is the minimum. És a kétszeres, az olyan adagot ad, ami a kétszeres az ajánlott mennyiségnek. If the WHO data is correct, and I think it is, this is extremely protective. És hogyha a WHO adatai pontosak és megbízhatóak, amiről azt gondolom, hogy azok, akkor ez egy nagyon erős védelmet adhat. So now we have two tools. Balance oil, which reduces inflammation in the tissues, Zinobiotic, which reduces inflammation in the intestines, but there are other types of inflammation that we should address. És már két eszközről beszéltem nektek, az egyik az a balanszolaj, ami segít a gyulladások legyőzésében a szervezetben, illetve a Zinobiotic, ami rostként a bélben lévő gyulladások leküzdésében segíthet. I'm sure you've heard that the apple shape is more dangerous than the pear shape. És azt gondolom, hogy sokan hallottátok már, hogy az almaforma az veszélyesebb, mint a körteforma. Adipose tissue, fat, deep inside the abdomen, seems to be particularly harmful. És a hasi zsír az kimondottan erős rizikófaktornak gondoljuk. So let us return to Mr. Orbán. Térjünk vissza Orbán úrhoz. I think you know what kind of shape he has. Azt hiszem mindenki látta már teljes alakban. He's an apple. Egy klasszikus alma. Which means that deep inside his abdomen, he has a form of fat which is very inflamed. És ugye a hasizom alatt mellett mélyén ott vannak egy olyan szövet, ami erős gyulladásokat generál. And this inflammation is creating toxins very close to the heart, the liver and the kidneys. That is why this kind of fat is so dangerous. És ez úgy működik, mint egy szerv, ami folyamatosan toxinokat termel közel a szívhez, a belső szervekhez, és ez nagyon veszélyes. So the simplest thing is lose weight, get thin. Az egyszerű válasz az, hogy mindenki veszítsen a súlyából. But you know that's hard to do. De tudom, hogy ez nagyon nehéz megtenni. Luckily we found another way. Szerencsére találtunk egy másik utat. We and other scientists have found that this kind of fat, that inflammation can be stopped with a group of nutrients which we have put into a third formulation called Extend. Ezek a folyamatokat meg lehet gátolni egy harmadik tápanyaggal, amit az Extendben tettünk bele. There are many different compounds which play a role. There are 4 different tocopherols, which are forms of vitamin És számos vegyület van benne, tehát van 4 különböző tocopherol vegyület, ami az E-vitaminok csoportjába tartozik. There are 4 tocotrienols, which are different forms of vitamin E. They all do slightly different things. És 4 tocotrienol vegyület van benne, ami szintén az E-vitaminokhoz tartozik. There are carotenoids, there are polyphenols, vannak benne karotinoid vegyületek, polifenolok, and some other compounds. And what they do is they stop this inflammation. És igazából az összetett hatása az, hogy ezt a típusú gyulladást gátolják. So now we have neutralized the third kind of inflammation. És ezzel semlegesítettünk egy harmadik típusú gyulladást. But there is one more. De van még. And that is, well, what do you think it is? Ez, ki mit gondol, mi lehet ez? Here's a clue.
Segítek lett az ábra. Valami? Oh, the brain. You think it's the brain? Azt gondoljuk, hogy nagy? Közelítünk. Are there any dentists here? Van itt fogorvos? You know what I'm talking about. Te tudod, hogy miről beszélek? Na. Yeah, of course you do. Periodontal disease. Ugye a különböző fogélybetegségek. If you have periodontal disease, which is very common, you have inflammation in the mouth. Hogyha valakinek fogélybetegsége van, akkor egy gyulladás van a szájban. So when you brush your teeth and you spit into the sink and you see a spot of blood, you have periodontal disease. Hogyha fogmosás közben vérzik az ígyetek, akkor az azt jelenti, hogy a fogélybetegséget küzd. Which means you have chronic inflammation in your mouth. And in most people, the mouth is very close to the brain. És hogyha gyulladás van a szájban, akkor a legtöbb embernél ez viszonylag közel van az agyhoz is. So those inflammatory compounds, those toxins, are getting into the brain in different ways. And this condition in the mouth has now been shown to increase the risk of Alzheimer's and Parkinsonism. It's a serious condition. És a fogélybetegség azből keletkező toxinok különböző utakon eljutnak az agyba, és most már bizonyított a kapcsolat az a Parkinson és más ilyen agyi betegségek és a fogélybetegség között. And because these toxins are being formed in the mouth and you are swallowing them in the saliva, periodontal disease also increases the risk of pancreas cancer, breast cancer, resistant hypertension, and some other very serious health problems. És mivel a nyállal együtt ezt lenyeljük, és utána bekerül ezért, hogy más daganatos betegségek, mint például a hasnyálmény daganat, a melldaganat kockázatát is jelentősen emeli. So, that spot of blood in the sink is actually very serious. Tehát az a kis csepp vér a mosdókagylóban fogmosás után az igenis egy nagyon komoly problémára utal. It's something that you should act on. Az egy olyan probléma, amivel igenis foglalkozni kell. Some of you brush your teeth twice every day. A legtöbben kétszer mosnak fogat egy nap. But dentists know that in many cases that is not enough. De a fogorvosok tudják, hogy ez a legtöbb esetben nem elég. So once every 6 months, once every 12 months, you go to the dentist and you have the pleasure of having your teeth scraped. És leginkább kb. Fél évente mindenki elmegy a fogorvoshoz, és részt vesz abban a hatalmas élményben, amit fogkőeltávolításnak hívunk. I hate this. Utálom. That's why I don't go to dentists anymore. Ezért nem megyek többet fogorvoshoz. Because we found a different way of preventing this problem. Mert találtunk egy másik utat, amivel megelőzhető ez a probléma. The solution comes from the oceans. A megoldás az óceánból érkezik. Now, Hungary, you don't have any oceans, do you? You have Lake Balaton, of course. It's not the same thing. Magyarországon viszonylag kevés óceánnal határos, mondjuk ott a Balaton, de azért az nem pont ugyanaz. But when you go to the oceans and you pull out the seaweed, the first thing you notice is how slippery it is. De hogyha elmegyünk a tengerhez és ezt a tengeri nyinát megfogjuk, az első dolog, amit észreveszünk, hogy mennyire csúszós a felszíne. This is like the biological equivalent of Teflon. Ez tulajdonképpen a teflonnak a biológiai megfelelője. It's a non-stick compound. Ez egy nem, ugye egy a ragadást gátló elem. These compounds are called fucoidans and funorans. És ezt a vegyületet fukoidán vegyületeknek hívjuk. Now when you eat seaweed, and there are many forms of seaweed which are edible, you absorb these compounds, they get into the blood, and then they get into the saliva. És hogyha eszünk tengeri nyinát, mert egy számos formája az ehető, akkor ezek a vegyületek bekerülnek a vérbe, és utána a nyálba. These non-stick compounds then are moving around the roots of the teeth. És ezek a keringenek a gyökérénél, fogánynál a nyálon keresztül. Within a few days, the plaque on your teeth disappears. És néhány napon belül a fogkő eltűnik. You can test this for yourself using plaque disclosing tablets, which you can get from your dentist. És ugye ezt nagyon egyszerűen le lehet tesztelni, mert vannak ilyen fogkőszínező tabletták, amikkel ezt meg lehet nézni. And then it gets really interesting. És itt válik egy igazán érdekesség. Because after 2 or 3 weeks, the tartar, the mineralized plaque, falls off the tooth. És amikor a slime tud megtapadni, utána a már ott lévő megkeményedett fogkő is elkezd lehullani. When that happens, the inflammation
and the bleeding stop. És amikor ez teljesen végbe megy, akkor a gyulladás leáll, és a vérzés pedig megszűnik. Now you know when you go to the dental hygienist and you have your teeth cleaned, do you remember how slippery, how smooth the teeth feel? És nem tudom mennyire ismeritek azt az érzést, amikor a pókőeltávolításán átestetek, akkor utána mennyire sikamlós, sima pókverzi. Now I eat this seaweed every day and my teeth feel like that all the time. És mivel ezt a tengeri algát eszem minden nap, ezért így érzem a minden nap a fogaimat. I admit that we weren't the first couple of people to use this. Nem mi vagyunk az elsők, akik ezt használják. This product was developed first for dogs and cats. Ezt a terméket először kutyáknak és matyáknak fejlesztették ki. You know how bad a dog's breath can sometimes be. Talán mindenki tudja, hogy a kutyának a lehelete milyen kellemetlen tud lenni. If they smell bad, it's because they have periodontal disease. Ha rossz a kutya lehelete, akkor az arra utal, hogy így betegség van a kutyának. So you can, if you want, you can brush your dog's teeth every day with, let's say, beef-flavored toothpaste. And, you know, it's hard work, but it does help. But alternatively, you can give them this seaweed extract. It works just as well. Tehát, hogyha valakinek vannak ez irányú vágyai, akkor például egy marhahús ízesítésű fogkrémmel nyugodtan mosogathatja a kutya fogát minden nap, vagy lehetne tengeri algát belecsempészni. I'm just curious to know, how many of you have dogs, how many of you brush your dog's teeth? Azokat, akik van kutyája, kíváncsi, hogy hányan mossák a kutyafogát naponta. Yeah, some people do. That's a good thing to do for dogs. Néhányan csinálják. Ez nagyon jó dolog. How many people have tried brushing your cat's teeth? Volt, hogy megpróbáltam macskája fogát mosni. It's not easy. Nem egy egyszerű dolog. So this is an extract you can mix in with your cat's food, which will clean your cat's teeth from the inside. És ez egy olyan kivonat, amit a macska rendeléhez lehet keverni, és a belső hatásként fogja megtisztítani a macska fogát. And it works just as well for people. És az embereknél is ugyanilyen jól működik. When you do that, these compounds, which are in the next version of Extend, when you do that, the inflammation in the mouth stops, and then the risk factors for all of those other health conditions go away. És az Extend következő verziójában már benne van ez a vegyület, amit ha szedünk rendszeresen, akkor ez megszűnik a fogagyulladás, és szépen lassan az egész folyamat abban marad és leáll. So this is the first, what we have is the first attempt to develop a strategy to stop excessive chronic inflammation in all the tissues of the body. És ez az első olyan stratégia, hogy tervezett termék, ami mindenhol leállítja a gyulladást a szervezetben. In most tissues, to stop the chronic inflammation, we use this combination of omega-3s and fat-soluble polyphenols from olives. És ebben a rendszerben, hogy mindenhol leálljon, ugye omega-3 olajokat használunk, amiben zsírban oldható polifenolokkal keverjük. To stop inflammation in the intestines, we have the blend of prebiotic fibers called xenobiotic. Ahhoz, hogy megállítsuk a gyulladást az emésztő rendszerben, ott van a prebiotikus rostokat tartalmazó zinobiotik. And to prevent chronic inflammation in the deep fat and in the mouth, we have Extend. És ahhoz, hogy megállítsuk a gyulladást a zsírszövetekben, illetőleg a fogák körül, ott van nekünk az Extend. But Extend is much more than that. It contains many more compounds. De az Extend azért ennél jóval több, mert számos más elemet is tartalmaz. It treats and cures type B malnutrition. Kezeli és gyógyítja a kettes típusú éhezést. And it improves the functioning of the immune system. És javítja az immunrendszer működését. I've told this story before, but I'll tell you this once again. Már elmeséltem a történetet, de elmondom még egyszer. When I was at medical school, an old professor came to talk to us. He was from a different university. Amikor orvosiskolában vagy egyetemre jártam, akkor egy öreg professzor érkezett egy másik egyetemről. He was very old and bald and dusty, and probably 10 years younger than I am. Nagyon öreg volt, levert, olyan igazi öreges, és legalább 10 évvel idősebb volt nálam. But he was old enough to remember when antibiotics were first introduced. De emlékezett még arra, amikor az antibiotikumot először kezdték el használni. And he told us that how wonderful it was. És elmesélte azt, hogy milyen csodálatos dolog volt. For the first time, doctors had the tools they needed to really help their patients.
mert volt olyan eszköz a kezükben, ami valóban segített a betegeken. He said it was the most exciting time to be a doctor. És ez egy nagyon izgalmas időszak volt, hogy orvos legyen. Sadly, we have squandered the antibiotics. Sajnos az antibiotikumokat túl használjuk. But now I begin to understand exactly what he experienced, because now, for the first time, we have the tools to treat the diseases of civilization. De ezt az izgalmat talán kezdem átférezni, mert olyan eszközök vannak a kezünkben, ami a különböző életmóddal összefüggő betegségek kezelésében lehet segítségünkre. I believe that this is the beginning of a new age in medicine and in healthcare. Úgy gondolom, úgy érzem, hogy ez egy új korszak a gyógyításnak és az orvostudománynak. I think that we now have the tools to improve people's health, not just individually, not just in your family or your community, but in entire countries. Olyan eszköz van a kezünkben, amivel nem csak egy egyén állapotát tudjuk javítani, meg nem csak közvetlen környezetünkét, hanem akár társadalmakat és egész országokat is tudunk segíteni. The obstacles between where we are now and better health for all are no longer scientific or technical. Az az akadály, ami az egészséges élet és köztünk áll, az ma már nem technikai és nem tudományos rés. They're economic and political. Leginkább gazdasági és politikai. And so that's why I'm here. És ezért vagyok én itt. This company, Zinzino, think that they are employing me. Ez a cég, vagy az Zinzino alkalmaz engem. Actually, it's the other way around. I'm using Zinzino. De tulajdonképpen én használom a Zinzinót a céljaim elérésére. I see a healthcare system that's broken. I see a population that is really unhealthy, and I want to change those things. Van egy romokban heverő egészségügyi rendszert látok, és egy nagyon beteg társadalmat. And Zinzino is helping me to do it. És az Zinzino segít abban, hogy ezen tudjak változtatni. And I hope that you will work with us. És remélem, hogy ti velünk fogtok dolgozni. Thank you. Köszönöm szépen.